Ebből a magyar faluban felbukkant a földből egy bizarr koporsó. A Heves megyei Átányban 1970-ben felbukkant a föld alól egy rejtélyes koporsó. A felbukkanása óta folyamatosan emelkedik ki a földből, a szóbeszéd szerint. Az 1700-as évekből származik, és egy kisfiú neve szerepel rajta, aki a legendák szerint valamilyen fertőző betegségben halt meg. De mások azt állítják, hogy házasságon kívüli gyermek volt, ezért elátkozták. Ezért nagyon sokan félnek a közelébe menni, és nagyon sokan úgy tartják, hogy a koporsó bal szerencsét hoz arra, aki megérinti. Nagyon sok hozzáértő is úgy érezte, hogy nagyon rossz erők veszik körül a koporsót. Így még a Magyar Boszorkány Szövetség tagjai is elmentek a helyszínre, hogy megtisztítsák. Tehát mai napig meg lehet tekinteni ezt a kőkoporsót a település református temetőjében. Vannak, akik elkerülik, viszont vannak olyanok, akik azt állítják, hogy számukra szerencsét hoz. Mindenféleképpen kövessetek be, mert ezen a héten magyar legendákkal fogunk foglalkozni, amiről még lehet, hogy nem hallottál. Peace.